Sziasztok! Szeretettel köszöntelek titeket, engem Rév Szilviának hívnak, és pszichológusként dolgozom. Ebben a videóban azzal szeretnék foglalkozni, hogy milyen tévhitek vannak a pánikrohamok kapcsán, amik amúgy is súlyosbítják a pánikrohamos tüneteket. Az egyik leggyakoribb tévhitünk az, hogy azt gondoljuk, hogy a gondolataink és az érzéseink, amiket átélünk a pánikroham alatt, azok igazak. Mit értek ez alatt? Azt, hogy azt gondoljuk, hogy most lesz szívinfarktusunk, hogy most fogunk összeesni, hogy el fogunk ájulni, hogy megőrülünk, meghalunk. Tehát nagyon komoly és súlyos problémánk van. Az, hogy ezt elhisszük, és az, hogy ezzel azonosulunk, az az egyik legnagyobb tévhitünk. Hiszen azáltal, hogy teljes mértékben hiszünk, 100%-ban hiszünk ebben a gondolatmenetben, azáltal még jobban súlyosbodnak a tünetek sajnos. Sokaknál van olyan, hogy szinte megfeledkeznek az eredeti kiváltó okról, és tulajdonképpen egy idő után már a félelemtől félnek. Folyamatosan attól szoronganak, hogy újra és újra kijönnek a pánikrohamok. Ez egy nagyon-nagyon gyakori dolog, és nagyon sokan meg szokták tőlem kérdezni, hogy én megőrültem, miért van ez bennem. És én megnyugtatásként mindig szoktam mondani, hogy mindenki így érzi, amikor előjönnek a rohamok egymás után, akkor persze, hogy egy idő után már a félelemtől félünk, hiszen egy olyan rettenetes élményt éltünk át, ami után nem csoda, hogy már attól félünk és ettől tartunk. Egy következő tévhit az, hogy elegendő az, hogy bevegyek gyógyszereket a pánikrohamokra, és ezáltal meggyógyulok. Az igazság az, hogy amikor elmegyünk egy pszichiáterhez, és feliratunk gyógyszert, az nagyon jó tud lenni a tüneti kezelésre, és bizonyos esetekben nagyon is indokolt az, hogy a pánikrohamokra, pánikbetegségre gyógyszert szedjünk. A probléma azzal van, amikor azt gondoljuk, hogy ezáltal megoldódott ez a betegség, és meg fogunk gyógyulni egy idő után. Mert a helyzet az, hogy a pánikbetegség, pánikroham valamire tanítani szeretne minket, valamiért jött az életünkbe, és fel kell fedeznünk azt, hogy tulajdonképpen mit szeretne tanítani, milyen üzenetet szeretne átadni, milyen életterületünkön kell változtatnunk, mik a gyökérokok. Ha ezeket nem tárjuk föl, akkor valójában csak a tüneteket kezeljük, és ideig, óráig eltoljuk ezt a problémát magunktól, de valódi változás az nem fog sajnos bekövetkezni. Egy gyakori tévhit az, hogy csak akkor tudunk egy pánikrohamból helyrejönni, hogyha valaki támogat minket, mellénk áll. Természetesen egy ilyen nagyon súlyos, félelemteli állapotban valóban úgy érezzük, hogy szükségünk van a másiknak a támogatására, arra, hogy a szerettünk fogja a kezünket, megöleljen, támogasson minket a szavaival, éreztesse velünk, hogy ott van nekünk. És én minden hozzátartozót arra bíztatnék, hogy valóban álljon a rokona a szerette mellé, és segítse őt ebben a helyzetben, de mégis azt mondanám, hogy nincs szükség arra, hogy egy másik ember ott legyen mellettünk akkor, amikor előjön a pánikroham. Azok, akik terápiába járnak, megtanulják, hogy hogyan is lehet kezelni egy ilyen rohamot, milyen légzésgyakorlatokkal, relaxációval, tudati technikákkal. Amennyiben még nem rendelkezel ezekkel a technikákkal, nem tudod, hogy mit kellene tenned, akkor javaslom, hogy hívd fel a LifeMax pánik segélyvonalat, ami egy országos vonal, és az applikáció által nyugodtan kérd a diszpécsereknek a segítségnyújtását. Sokszor akként működünk, hogy szeretnénk egy adott gaznak a szárát kihúzni, és nem akarunk bajlódni annak a gyökerével. De az igazság az, hogy szükségünk van arra, hogy a teljes gyökérzetet kihúzzuk, és megnézzük azt, hogy miért alakult ki a pánikroham. Azáltal, hogy relaxációs gyakorlatokat végzünk, és pihenünk, és edzünk, és próbálunk a tünetek ellen tenni, azáltal önmagában még nem fogunk tudni meggyógyulni. Tehát igen, fontos, hogy szembenézzünk, hogy a mélyre menjünk, és megváltoztassunk bizonyos dolgokat az életünkben. És látom, hogy ez egy nagyon nagy nehézség sokaknak, hiszen azt gondolják, hogy ezek csak a stressznek a tünetei, és semmi nem áll ennek a dolognak a hátterébe, és hogyha a stressz tüneteket csökkentem, akkor biztosan jobban leszek. De az igazság az, hogy önmagában a stressz tüneteknek a csökkentése nem elégséges, hiszen általában vannak gyökérokok, amik okozzák ezt a betegséget, és ameddig azokkal kapcsolatban nem teszünk, nem változtatjuk meg az életünket szükséges pontokon, addig nem lesz gyógyulás.
És még egy fontos tévhit az, hogy azt gondoljuk, hogy ebből a betegségből nem lehet kigyógyulni, hogy újra és újra áldozatává fogunk válni, hogy gyógyszert fogunk szedni életünk végéig, hogy ez fent fog maradni. Nagyon sokan tartanak ettől, és az igazság az, hogy valóban előfordul ez. Tehát nem alaptalanul gondoljuk azt, hogy ez valóban így lehet. De én azért bíztatok mindenkit a gyökérokoknak a megtalálására és felkutatására és kigyomlálására, mert amennyiben ezeket a gyökérokokat képesek vagyunk helyre tenni, és mondjuk képesek vagyunk bátran döntéseket hozni és lépéseket tenni az életünkben, akkor azt fogjuk tapasztalni, hogy a tünetek valóban csökkennek, és valóban képesek elmúlni. És a későbbiekben is szembenézünk a magunkkal, őszinték tudunk lenni, képesek vagyunk odafigyelni a saját szükségleteinkre, a belső világunkra, akkor nagyon-nagyon valószínű, hogy már nem jutunk el odáig, hogy még egyszer ilyen súlyos tünetekbe kerüljünk bele. Általában, amikor a pánikrohamok előjönnek, és ezek rendszeresen ismétlődnek, akkor azt szoktuk gondolni, hogy ki fog derülni az, hogy valami súlyos betegség zaklat minket, és folyamatosan ilyen rémképeink tudnak lenni, hogy valójában ki fog derülni az egyik vizsgálatból, hogy nekünk nagyon-nagyon súlyos problémánk van, szervi panaszunk. Ezért szoktam javasolni azt, hogy mindenképpen menjünk el orvoshoz, és mi hamarabb nézzük meg azt, hogy vannak-e olyan szervi problémáink a tünetek mögött, amik okozhatják ezt. De amennyiben kizártuk azt, akkor valójában kezdjünk el eltávolodni ezektől a gondolatoktól és érzésektől, mert én azt tapasztaltam, hogy sokszor még ilyenkor is felmerül bennünk, hogy oké, hogy az a lelet az jó volt, meg az orvos azt mondta, hogy nincs semmi komoly baj, de mi van, ha mégis? Ugye a félelmeink azok nagyon erőteljesek, és ezért ilyenkor gyakran szokott olyan is lenni, hogy valaki sokszor elmegy az orvoshoz, és újabb vizsgálatokat kér, és nem hallgat rá, nem hisz neki, mert ugye a félelmei irányítják. Nagyon fontos tudatosítani azt, hogy ez gyakori, ez velünk is megeshet, és ne essünk túlzásba, ne gondoljuk azt, hogy ha már mindenünket kivizsgáltuk, hogy komoly tünetekről van szó, és nagyon fontos az, hogy ne higgyünk ennek a gondolatmenetnek. Erőteljesen tévútra tud vinni minket, amikor azt tápláljuk magunkban, hogy mi vagyunk a hibásak ezekért a tünetekért, és olyan mondatokat mondunk magunknak, mint hogy jaj, milyen hülye vagyok, hogy már megint előjött, hogy milyen butaság ez az egész, miért csinálom ezt magammal, és ostorozzuk magunkat. Ilyenkor több önszeretetre van szükség. Milyen is az az önszeretet? Amikor támogatom magamat a gondolataimmal, amikor átölelem magamat gondolatban, amikor próbálok támogató, kedves, gondoskodó, szeretettel teli lenni a gondolatmeneteimben, és elfogadni a helyzetemet, elfogadni azt, hogy most ebbe a szituációba vagyok, de ez nem olyan formában az én hibám, ahogyan én azt teszem magammal szemben az önbántó gondolatmeneteimben. De nagyon fontos, hogy ne súlyosbítsuk a betegséget ezek által az önbántó gondolatokkal, hiszen így is amúgy is nagy baj van, és ne tetőzzük ezeket a tüneteket ezáltal. Egy nagyon gyakori és téves gondolatmenet az, hogy amikor elkezdünk gyógyulni a pánikrohamokból, akkor folyamatosan csak javulni fog minden állapotunk, folyamatosan jobban fogjuk érezni magunkat, és ez egy exponenciális görbe, tehát egy folyamatos felfelé ívelő görbe. A valóság az pedig az, hogy általában egyfajta hullámvonalat járunk végig, tehát emelkedünk, visszaesünk. Ugye bukdácsolunk, mint ahogyan egy gyerek járni tanul. Nagyon gyakran inkább ez a görbe az, ami jellemző, tehát időnként visszaesünk, időnként újra előjönnek a pánikrohamok, de hogyha tisztában vagyunk ennek az egésznek a menetével, hogy hogyan is működik ez, akkor azt gondolom, hogy sokkal nyugodtabban tudjuk végigcsinálni a folyamatot, és sokkal elfogadóbbak leszünk önmagunkkal szemben, amikor éppen visszaesnénk. A hozzátartozók részéről is előfordulnak sajnos tévhitek, ezek aztán súlyosbítják ugyanúgy a tüneteket a pánikbetegeknél,
Hiszen nagyon nehéz az, amikor nem fogadnak el engem, amikor nem támogatnak egy betegségben, amikor még el kell magyaráznom, hogy mi van velem, amikor magam sem értem, hogy ezek a tünetek miért jöttek az életembe, és mit tudok vele kezdeni. Tehát nagyon nagy felelőssége van a hozzátartozóknak abban, hogy valójában utána járjanak, tájékozódjanak ennek a betegségnek, és megfelelő helyén kezeljék a rokonuknál, mert hogy gyakran fordul elő olyan, hogy például tinédzser lányoknál, hogy azt gondolja az édesapjuk, édesanyjuk, hogy nem akar menni iskolába, vagy felnőtteknél is azt gondolják, hogy ez csak egy hisztéria, ez csak egy ilyen bohóckodás, valójában nem betegségről van szó, és ilyenkor bántjuk ugye a másikat, hibáztatjuk, ostorozzuk. Ha egyszer nem sikerül neki elmennie valahova, vagy felszállni egy buszra, villamosra, akkor csúnya szavakkal illetjük. De ezzel az a probléma, hogy egy plusz terhet tesz az amúgy is nehéz állapotra, és abszolút súlyosbítja a tüneteket. Összességében azt találom fontosnak, hogy ezekbe a tévhitekbe nagyon hosszan ne essünk bele. Hogyha röviden ez megtörténik, nincs semmi gond, engedjük meg magunknak, szerintem mindannyiunkkal megtörténik, akiknek valaha volt pánikrohama. Viszont próbáljunk meg tudatosak lenni, és önmegfigyelés által, tehát a gondolataink, az érzéseink, a testi érzeteink által felismerni azt, amikor ezekbe a tévhitekbe belekerülünk, és megállítani azt, visszatérni önmagunkhoz. Mindannyiunkon belül van egyfajta biztonságos tér, egy belső erő. Próbáljunk meg ehhez a belső erőhöz kapcsolódni, ehhez a belső maghoz, ami egyfajta biztonságérzetet ad. Próbáljuk megérezni, hogy ez itt van bennünk, a lelkünknek a mélyén, és mindig hozzáférhető számunkra. És hogyha ez a belső maghoz tudunk kapcsolódni, és vissza tudunk térni ezekből a tévhitekből, és mélyítő félelmekből, akkor szépen lassan egyre jobban fogjuk magunkat érezni, és nem kerülünk hónapokra, évekre ilyen zsákutcákba, amik megnehezítik a betegségünket. Tehát kívánok mindenkinek nagyon sok tudatosságot, önszeretetet, önfegyelmet, önmegfigyelést ahhoz, hogy javuljanak a tünetei. Sziasztok!